Üdv! Örülök, hogy rátaláltál erre a videóra, ugyanis ez egy felhívás. És neked szól, feltéve, ha szeretsz videózni. Kitartóan videózol, de nem jön a néző, itt a megoldás. Csatlakozz hozzánk a YouTube jövőbeli arcaihoz. A csoport célja, hogy összegyűjtse és népszerűsítse a tehetséges magyar YouTube videósokat. Közös videók, segítségek, tanácsok és reklámozás. Jöhetnek vlogvideósok, gameplayesek, animációsok, DJ-k és gyakorlatilag bárki, aki érdekes. Csak küld a YouTube csatornán linkjét az MYT jelentkezz@gmail.com-ra, és mi eldöntjük, hogy jöhetsz-e. Hisz már a csapattagjai: New Jason, Webking, Rekker17, Y, Aj, T2i3, Norbert Rush, New DT, HM Gamesful, Balazs X, valamint jó magam, Slime97. Hidd el, megéri.